Az az igazság, hogy belét zúgtam. Úgy, igazából. Nem is kicsit. Tudom, már akkor leesett. Csak annyira szerettem volna még egyszer hallani, mert már nem is emlékszem, mióta várok rá, hogy kimond. A gyermekvédelmének csúfolt homofób törvény 2021. júliusától írja elő, hogy azok a tartalmak, amelyekben megjelenik a homoszexualitás, szigorúbb korhatárbesorolást kell kapjanak, mint azok, amelyekben például heteropárok csókolóznak. Tetszer Szilárd, a Lakmusz újságírója közérdekű adatigényléssel megtudta, hogy a törvény hatályba lépése óta a Nemzeti Média és Hírközlési Hatóság csak alig néhány esetben próbálta alkalmazni a törvényt. A külföldi médiahatóságokról pedig sorra pattannak vissza az ügyek. 6 olyan ügyről tudunk, ahol a külföldi médiahatóságokhoz fordultak, kétszer a hollandokhoz, kétszer a románokhoz, egyszer a spanyolokhoz és egyszer a csehekhez. A 2 holland ügy az még a Netflix kapcsán van, azok folyamatban vannak, és a holland hatóság az nem hajlandó addig nyilatkozni, ameddig nem zárták le az ügyeket. A másik 4 esetben viszont semmilyen problémát nem állapítottak meg a külföldi hatóságok, és egyébként sokat elmond szerintem az ügyről az is, hogy a 4 alkalomból 3-ban egy nagyon rövid választ küldtek a médiahatóságnak arról, hogy nem találtak semmilyen kifogásolni valót, ami szerintem szintén elmondja azt, hogy mennyire légből kapottak ezek az aggályok. Szeretném, ha megszűnne ez a tévedés. Milyen tévedés? Hogy lánynak születtem. Én sosem voltam Paula. És soha nem is leszek. Szivárvány Családokért Alapítvánnyal közösen készült Család az család társadalmi célú hirdetésünk az, ha jól emlékszem, akkor tavaly szilveszterkor is lement az RTL Klubon. A médiahatóság azt találta kifogásolhatónak, hogy szerintük a fiatalok nem megfelelő szocializációját segíthette elő ennek a reklámfilmnek a megnézése, mert hogy felmerülhet az, hogy esetleg a fiatal az tévútra kerül, hiszen ő még nincs tisztában a szexualitásával. Nálatok ki a csaj, és ki a fiú? Anyák napján mit fogtok mondani a gyereknek? Mi mindketten fiúk vagyunk, mind a ketten apukák vagyunk. Természetesen mind a ketten az édesanyjai vagyunk ennek a gyereknek. Ugye ez a reklámfilm pusztán szerető családokat mutatott be, úgyhogy szerintünk ez egy egészen abszurd kijelentés volt. A törvényszéknek az volt az ítélete, hogy egyáltalán nincsen törvénysértésről, fiatalkorúaknak a veszélyeztetéséről szó, hanem ez a társadalmi célú hirdetés az pontosan egy olyan társadalmat mutat be, amelyben élnünk kellene, egy elfogadó és mindenki számára biztonságos társadalmat, és természetesen hivatkoztak a nemzetközi jogi gyakorlatra is. A fellebbezést azt nem fogadták be, amikor az NMHH fellebbezett a kúria felé. Azt mondták ki, hogy a másodfokon a bíróságnak az ítélete szerintük helytálló. A Médiatanács egy másik magyar reklámot is problémásnak talált. A Szivárvány Családokért Alapítvány által készített videó miatt viszont a Csehországban bejegyzett Viacom International Media Networks-nél kellett kopogtatni. Sosem unja meg a játszóteret. Mi is mindig itt ragadunk. Aztán indulásnál jön az alkudozás. Tényleg, nálatok fürdés után van a vacsora? Előbb fürdés, aztán mese. Néha 2. Vagy 3. Akkor ebben is hasonlítunk. Igen. Ebben is. A csehek viszont a kifogásolt tartalmat egyszerű családi jelenetnek látták, ahol még csak az sem egyértelmű, hogy a 2 férfi között milyen reláció van. A médiahatóságnak van ez a nagyon jó eligazító dokumentum, ami szintén nem nagyon segítőkész. A mi tapasztalatunkban minél inkább tág egy törvénynek a megfogalmazása, az annál inkább azt segíti elő, hogy nem tudják az emberek, hogy hogyan kell ezt betartani, és ez viszont borzasztóan megerősíti az öncenzúrát. Amikor azt mondják, hogy hogy ameddig nem központi szerepet játszik, addig nem gond, akkor azért megkérdezi az ember, hogy mi számít központi szerepnek, és mi nem. Tehát, hogyha mondjuk a főszereplő meleg, akkor az már központi szerep, vagy nem. És ha jól emlékszem, akkor 1 vagy 2 hónappal a törvény hatályba lépése után volt az RTL-en, a Barátok közben volt egy leszbikus csók, ami természetesen azonnal
jelentettek a médiahatóságnak, és ott azt találták, hogy ez nem sértette meg a törvényt, mert hogy nem volt központi szerepben. Tehát, hogy ott például azt találták, hogy nem az. Hello, Mabita. Nincs nálad hal? Ma nincs, Yukio. Viszont, ha van kedved, akkor elmehetnénk egy helyre, vagy csinálhatnánk valamit együtt. Csak nem randit akarsz kérni. Pulzus és légzésgyorsulást észlelem. Nem. És igen. Igen. Jó, benne vagyok. Szerintem borzasztóan káros az, hogyha LMBTQ-i témákat alapvetően ösztönösen 18 pluszosnak akarnak értelmezni. Az, hogy az embernek milyen a szexualitása, vagy milyen nem identitása, az nem egy olyan dolog, amire a 18. születésnapján reggel döbben rá, és nagyon sokszor azt tapasztaljuk, hogy azok a pozitív médiatartalmak, amelyek valós emberként mutatják be az LMBTQ-i embereket, és nem csak egy sztereotípiaként, azok nagyon segítenek azon elfogadásban. Főleg akkor, hogyha az illetőnek nincsenek más LMBTQ-i barátai, vagy olyan városban, olyan településen lakik, ahol nem nagyon van erről szó, vagy nem ismer más embereket. Ilyenkor segít abban is, hogy akár pozitív példákat lássunk, vagy abban, hogy azt láthassuk, hogy akár lehetnek boldogok az LMBTQ-i emberek, tudnak párt találni, tudnak önazonosan élni, és az, hogy ez a törvény, ez csak egy újabb próbálkozás arra, hogy kiradírozza az LMBTQ-i embereket a közéletből, ez szerintem egyrészt nagyon szomorú, másrészt pedig nagyon durva következményei lehetnek az LMBTQ-i fiatalokra nézve, akiknek egyébként a legtöbbjük iskolai zaklatásnak van kitéve. Azt mondani, hogy a törvény nem ért el a célját, azt hiszem, hogy talán egy kicsit túlzás lenne, azért, mert nem tudjuk azt, hogy hány producer mondja azt, hogy inkább nem fog leadni olyan tartalmat, amelyben vannak LMBTQ-i emberek, vagy LMBTQ-i témák. Öncenzúrázó hatás az mindenképpen megvan. Ugye elég magasak a rizikók a csatornáknak, hiszen 15 perctől akár 7 napos eltiltás is lehet a médiahatóság által kiszabott szankció, ez hatalmas bevételkiesés, és azt hiszem, hogy sajnos az a házmester kultúra, amiben az elmúlt pár évtizedben is egyre inkább élünk, az is egyre inkább előtérbe kerül, hiszen ezek a bejelentések általában anonim bejelentések. Úgyhogy azt gondolom, hogy az azért nagyon elszomorító, hogy ez egy valós agály ma Magyarországon, hogyha műsorra tűzöl egy olyan témát, ami foglalkozik társadalmi kisebbségekkel, akkor lehet, hogy olyan szankciók fognak a nyakadba szakadni, amelyeket lehet, hogy nem tud elbírni a csatorna.